Sziasztok! Egy kollektív kirakásra érkeztem újból, úgyhogy csak az vigye magával természetesen most is, akivel rezonál az üzenet, mert ez a kirakás most igazából azt mutatja, hogy ha azt érzed, hogy most megállt a kapcsolatotok, nem állt meg a kapcsolat, csak most valami nagyon nagy átalakulás van köztetek. Ez jött ki a kártyákból, de akkor nézzük is meg gyorsan, hogy mit mutatnak a kártyák. Ugye a kelyhek hármasa, ugye a felső sort, ha nézzük, itt meg fog történni végre a kommunikáció, tehát hogyha régóta hallgatás van, vagy csend van, itt elindul a kommunikáció, vagy találkozás, egy újranyitás lehetőséget látok, tehát abszolút azt látom, hogy nincsen a kapcsolat lezárva. Az érmék királynője mutatja, hogy itt valamelyikötök már abszolút stabil kapcsolatot akar. Én egy nagyon-nagyon erős női energiát látok, aki türelmet, biztonságot és nyugalmat szeretne. Az érmék lovagja mutatja, hogy egy nagyon lassú, de komoly közeledés indult el most a másik részéről. Tehát itt ne várj el gyors változást, de ha lépni fog, akkor azt ő komolyan fogja gondolni. Ugye az érmék hármasa mutatja, hogy abszolút egy közös kapcsolatépítést mutat, tehát elindul köztetek a fejlődés, az előrelépés. Az akasztott ember mutatja igazából a jelenlegi elakadást, vagy várakozást, tehát itt van az, hogy még miért nem történt lépés, de ezt szerencsére meg fogja ugrani a másik, tehát meg fogja lépni, mert hogy itt van a kiegyenlítődés, azért még hatos kártyája, illetve energiája. Ez mutatja azt, hogy a kapcsolat végre a másik oldalról is elindul abból a szempontból, hogy rájön, hogy nem tudja tovább az érzéseit elrejteni, és nem tudja tovább fenntartani ezt a jelenlegi helyzetet, mert túl sokat érez irántad. És itt nagyon szépen be is fejezi a kelyhek királynője energiája, mert ez mutatja azt, hogy itt nagyon mély érzelmek vannak, és nagyon erős lelki kapcsolódás van köztetek. Tehát, hogyha összegezném most ezt a kapcsolatot, egy abszolút lassú, de jelenleg teljesen átalakuló energiában van. Tehát itt látszik, hogy volt elakadás, volt kivárás, volt az, hogy nem tudja, hogy nyisson feléd, de érzelmileg egyáltalán nincsen lezárva a másik részéről, akire gondolsz jelen pillanatban a kirakásnál. Tehát a kelyhek hármasa és az érmék hármasa nagyon erősen mutatják azt, hogy itt most már végre meg fog történni a kommunikáció, lesz egy találkozás, lesz közeledés, nem egyik napról a másikra, de végre meg fog történni. És az érmék lovagja mutatja azt, hogy komoly szándékkal fog ez megtörténni. Tehát a kapcsolat dinamikája most a stabilizálódás felé megy, kezd kiegyenlítődni az energia kettőtök között, és mély érzelmek továbbra is ott vannak. Abszolút előrelépés látszik most a kapcsolatotokban. Nem hirtelen, hanem fokozatosan, lépésről lépésre. Ha megnézem az érmék energiája miatt, ez pár hét, egy-két hónapra tehető. Tehát ugye azt is szoktátok sokszor kérdezni egyéni kirakásból, hogy mikor fog megtörténni, mert hát ugye ez a legfontosabb kérdés ilyenkor. Tehát a lassú épülés miatt nem máró hónapra, de pár hét, egy-két hónapon belül itt már komoly változások lesznek. És nagyon fontos, hogy nagyon sok volt ugye a 3-as szám ebben a kirakásban, tehát én azt mondanám, hogy 3 hónapon belül mindenféleképpen ez a változás meg fog történni. Úgyhogy tartsatok ki, és higgyetek abba, hogy minden pozitívan fog alakulni. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ha rezonált, akkor kérlek nyomjatok egy lájkot, vagy írjatok kommentet, egyéni kirakásért pedig privát üzenetben várlak titeket sok szeretettel. Sziasztok!